Nekem van egy szuper növény. Szupertyúk. Szupertyúk! Szupertyúk! Második rész, amelyben kiderül, hogy másokkal is kibabráltak. Bravo, látom, megy ez most már, megy ez. Kis kapcsolatuk úgy bimbózik, mi? Működik? Bimbózik. Szuper. Legutóbbi küldetés? Nem volt rossz. Segített neki? Elmagyaráztam, hogy mit, hogyan, persze. De nem nyújt semmihez, ugye? Nem. Talán jó lenne, hogyha mondjuk egy járgányt kiutalnánk. Köszönöm. Már ugye a szupertyúknak. Ah. Megmutatom már is, tehát úgynevezett tyúkmobil. Ez úgy fog működni, hogy egy madzagon maga fogja húzni, és a tyúk fog bennülni. Nézd, itt van az ajtó. Van még valami kérdése? Nem. Kockacukrot? Kérek egyet. Kérem. Jó van. A legjobbakat. Viszlát. Mi folyik itt, Szuper 8-as? Nagyon kibabráltak velem. Rég láttalak Szuper 21. Tegnap egy kislány meg kellett volna mentenem. Bejött az ügynököm, aláíratott valami papírt, és nem végezhetem normálisan munkámat. Én, Szuper 21, én! Tudod, hogy a legjobb vagyok a szakmában. Láttál már izzadni? Nem láttál még izzadni? Nézd meg, hogy izzadok. Mi ez itt? Egy autó. Cégtől kaptam. Komolyan? Ja. Egy tyúk is van hozzá. Hát én meg ezt kaptam. Ez egy hal. Szuper hal. És mit tud? Hát nem sok semmit. Nem kéne tanítani neki valamit? Tanítgattam táncolni. Figyelj csak! Tegnap volt egy ügyem. Megvertem valakit. Később kiderült róla, hogy ő is szuperhős. Tudod, mit kapott? Egy növényt. Egy növényt? Egy szupernövényt. Nem tudom, mi folyik. கருப்பாடே கருப்பாடே கம்பளி நூலுக்கீதா ஆமா கீது மூணு குடிக்குது ஒன்னு நம்ம அண்ணாச்சிக்கு ஒன்னு நம்ம தங்கச்சிக்கு ஒன்னு நம்ம மச்சானுக்கு தோக்கிரம் பாரு கருப்பாடே கருப்பாடே கம்பளி நூலுக்கீதா ஆமா கீது மூணு குடிக்குது ஒன்னு நம்ம மச்சானுக்கு தோக்கிரம் Vajon a tolvaj szuperhős jó útra tér, vagy újra bűnbe esik? A következő részben megtudjuk.